Teljesen jogosan merült föl a kérdés valakiben, hogy mit kezdjen azokkal az anyagokkal műkörmösként, ami mondjuk 2025. szeptember 1 után neki ott áll majd bontott állapotban a fiókba, és még tartalmaznak adott esetben TPO-t, hogy akkor azokat most ki kéne dobni, vagy tilos használni, vagy mi a helyzet, mert azért nyilván lehet bőven ilyen alapanyagot a fiók mélyén. Most ezzel kapcsolatban, ha csak a rendeletet nézzük, nem egyértelmű a dolog, mert hogy ugye a rendelet azt mondja, hogy 2025. szeptember 1 után tilos az unió területén új terméket forgalomba hozni, olyan új terméket, ami tartalmaz TPO-t, illetve már korábban meglévő TPO tartalmú termékeket is tilos értékesíteni, tehát azokat meg vissza kell szedni a polcokról. Ezáltal gyakorlatilag azt érjük el, hogy az adott dátum után ilyen tartalmú termék, TPO tartalmú termék nem kerülhet forgalomba, tehát nem fogtok tudni vásárolni elvileg, bár azért erre majd kitérek még a videó végén, hogy azért van némi cinizmus bennem. Szóval a lényeg az, hogy nem rendelkezik arról, hogy de mi van a műkörmösök részével, akik ugye megvásárolják az anyagokat, és lehet, hogy simán ott áll még a bontott alapanyag az asztalon vagy a fiókba. Éppen ezért erre nincs exakt válaszom, itt most a szubjektív véleményemet mondom el nektek, hiszen azért elég jó belátásom van szabályozási és összetevői, meg gyártói oldalról is az egész komplex kérdéskörbe, és én azt gondolom, és úgy ítélem meg, hogy egész egyszerűen a jogalkotó részéről nem életszerű az az elvárás, hogy a műkörmösök 2025. szeptember 1 után egyáltalán ne használják el azokat a termékeket, ami még adott esetben TPO-t tartalmaz, és ott van náluk a fiókba, és akkor azt ki kellene szanálni, és ki kellene dobni. Szerintem ez nem egy észszerű, és nem is egy elvárható magatartás, és a rendelet nem is tér ki erre. Ugye a rendelet csak a forgalmazókra tér ki, illetve a gyártókra, hogy nekik tilos már ilyen új terméket forgalomba helyezni, meg értékesíteni egyébként TPO tartalmú termékeket. Szóval én azt gondolom, hogy nem kell ezen annyira izgulni, továbbá megint csak nagyon szubjektív véleményem, hogy nem hiszem, hogy ezt bárki ellenőrizni fogja, már csak kapacitás hiányában sem. Egész egyszerűen el lehet használni, és nem kell ezen annyira izgulni. Én inkább arra fókuszálnék, hogy minél hamarabb elkezdjek keresni TPO-mentes alternatívákat, és akkor szépen áttérni rá, hogy maga az áttérés zökkenőmentes legyen, és olyan alapanyagokkal tud dolgozni folyamatosan, amin nem lesz fennakadás, hogy hopp, ez eddig így működött, most már kicsit másképp működik, mert TPO helyett most mondjuk mást használnak benne. Tehát inkább ez az érdek hajtson téged, mint a félelem, hogy most úristen itt szét fognak büntetni, rommá fognak büntetni téged. Nem gondolom, hogy ilyen előfordulna, úgyhogy nyuga virág. Amit még fontosnak tartok kiemelni, hogy azért lássuk azt is, hogy a TPO körüli mizéria az már több mint 10 éve itt megy a szabályozás részéről. Aki látta a TPO-ról szóló videómat, az nagyon jól tudja, hogy miről beszélek. Ha még esetleg nem láttad, akkor nézd meg. Szóval azt akarom ebből kihámozni, hogy annó még, amikor 10 évvel ezelőtt kitalálták, hogy a TPO legyen betiltva, akkor ugye az volt az indok, hogy termékenységet károsíthatja, ezen belül heres orvodást okozhat. És akkor ugye itt jött az, hogy jó, értjük, csak műköröm kozmetikumot annyira mondjuk férfiakon nem használnak, jó, akkor visszavonta a bizottság, hogy akkor mégse, akkor legyen kivétel a műköröm alapanyag, de csak akkor, hogyha 5% alatti a koncentrációs tartomány a végtermékben, jellemzően műköröm alapanyagokban 1% alatti a TPO összetevő aránya, tehát egyszerűen nem volt releváns az egész. Aztán most persze történt egy átsorolás, egy átminősítés, aminek ki tudja mi az oka, de a lényeget, azt akarom elmondani, hogy azért ezek biztonságos termékek, és jelenleg is lehet használni. Tehát ezért gondolom, hogy biztonságos termékek, és nem kell ettől most így hú de megijedni, mert hogyha annyira nagy lenne a kockázat, és annyira egészen hihetetlen módon, nem tudom én, óriás kockázattal kellene számolni, akkor azt mondták volna, hogy nincs átállásra idő, vagy 1 hónap, még a forgalmazóknak és a gyártóknak is, és be van tiltva, és pont. De nem ez történt, hanem hagytak egy jó nagy idősávot, amíg az átállás megvalósulhat. Tehát ha a gyártók, forgalmazók részére ezt így felhagyták, akkor gondolhatjátok, hogy mondjuk műkörmösök részére nem lesz az az elvárás, hogy na jó, akkor te holnap dob ki a cuccodat, ami TPO tartalmú. Már csak azért is már belegondolsz, 2025. augusztus 31-én te egész nyugodtan vásárolsz TPO terméket, TPO tartalmú terméket, hiszen akkor még lehet forgalomba elméletileg. Most akkor azt ne várja már el tőled a jogalkotó, hogy másnap, szeptember 1-én dob ki a francba. Tehát azért mondom, hogy nem érdemes szerintem ezzel
olyan nagyon sokat foglalkozni. Amivel én foglalkoznék a helyetekben, az, hogy elkezdem időben keresni a TPO-mentes alternatívákat. És egyébként szeptember 1 után meg így is úgyis csak TPO-mentes termékeket tudtok majd vásárolni, és akkor bruhaha, itt azért röhögök egy nagyot, meg egy kis cinikus félmosolyt elejtek, mert azért kétség ne legyen senkibe, hogy lesznek okoskodó márkák, jellemzően szerintem távol-keleti márkák, akik úgy, hát megoldják majd, hogy hirtelen TPO-mentes legyen az a termék úgy, hogy egyébként ugyanúgy benne van az a TPO, csak épp mondjuk nem írják rá a címkére, vagy mást írnak rá a címkére, mert szóval, hogy ez hiúábránt, tehát hogy megoldják olyan kínai módra okosba, ahogy például a CPNP regisztrációt is ezek a híres neves márkák, de ez megint csak az én szubjektív véleményem, nem akarok összeesküvés elméleteket szőni, mondjuk ez szerintem inkább csak a realitás.